Ebben a videóban azt mutatom meg, hogy hogyan lehet az USDT-t átváltani euróra, mert csak euróban tudjuk kihozni a Binance-ből. Ezzel a Lite-osból indulunk, rámegyünk a pénztárcára, akkor itt kiválasztjuk a konvertet, itt elsőnek a BTC-t fogja felajánlani, ezt átkérni USDT-re, euróra, de be kell írni az eurót, magától nem ajánlja föl, és akkor utána be kell írni azt, hogy mennyit, mi legyen 30, preview conversion, és akkor ezt rögtön el is kell fogadni, mert csak 6 másodpercig mutatja. És akkor látszik, hogy ez sikerült, akkor visszamegyünk. És akkor itt látszik, hogy itt még nem látszik, mert még nem írta be, de ha rámegyünk az euróra, akkor látjuk, hogy van 28 eurónk. Tehát ez ennyi.